Mi a baj, szomorú? Nem, jól vagyok. Nekem nem kell megjátszanod magad. Elmondhatod, ha akarod. Ha nem, addig sétálgatok veled, amíg jobb kedved lesz. Mi lehet olyan rémes, hogy nem mosolyogsz? Nekem elárulhatod. Tomás. Megy a gózos kanizsára, kanizsai állomásra. Hello, a masinista. Nem. Tomás... Megy a gózos kanizsára, kanizsai állomásra. Hello, a masinista. Csak Francesca tetszik, szóval már nem érdekel. Az apád? Én vagyok az apád. El sem hinnéd. El sem hinnéd, hogy mennyire... El sem hinnéd. Mi történt? Mit követetted? Hazudott. Hazudott nekem, Leon. Arra tanított, hogy ne hazudjak. Erre ő teszi ezt. Kösz, ez jól esett. Tudod, a nagyapám szerint minden okkal történik. Gondolod? Nem tudom, talán. Ha egy ajtó bezárul, akkor biztosan bezárik egy másik. Köszönöm. Tényleg. Violetta. Ideges vagy? Egy kicsit nem, talán, de ennyi. Nyugi, nem nagy ügy. Ez a tökéletes időzítés. Pont mint egy filmben. Szuper lelkesítő beszédet akartam mondani neked. De nincs is rá szükség. Csak menj be és add önmagadat. Hogy még többre legyenek kíváncsiak. Allahu Akbar! Mutasd meg azt a csodát, amit mi is látunk benned. Kösz, Leon. Szívesen. Kéz és lábtörést. Hey! Na, hogy sikerült? Jól, egész jól. Azt hiszem. De nem akarom beleélni magam, mert még nem tudom, hogy felvettek-e. Tudod, hogy van ez? És ne feledd. A bemutatás! Allahu Akbar! Miért? Szerinted nem sikerül majd? Ne is törődj vele. Sikerülni fog. De Thomas azt mondta, hogy... Allahu Akbar! Ne aggódj, sikerülni De komolyan. Gyere! Gyönyörű volt az a csokor. Kár, hogy tönkrement. Gratulálok, elképesztő voltál. Köszönöm. Egy kicsit ügyetlennek éreztem magam. Nekem nagyon tetszett. Gregorio sokat vár el, ugye? Igen, de szerintem biztos, hogy felvettek. Tudod, van benned valami különleges. Violetta! Thomas! Tessék, a naplód és a mobilod. Köszönöm, de... Köszönöm. Mit keresnek nálad? Elvetem Ludmillától és Ludmillától. Ludmilla? Igen, éppen téged kerestünk, és belebotottunk Ludmillába, akik a telefonodtunk Ludmillába. Mégis mit műveltél a cuccaimmal? Igen, te! Biztosan te zártál be engem a szobába, ugye? Én? Bezártak? Hogy bezártad őt? Tuti, hogy a te ötleted volt a walkie-talkie. Mi? Walkie-talkie? Ne törődjetek vele, megőrült. Elhitettétek velem, hogy valakiban van, abban a valakárban, és amikor segíteni akartam, bezártatok. Igen. De kár, úgy sajnálom, van bizonyítékod? Nincs. Kezdett kihúzni a gyufát, Violetta. Ok nélkül gyanúsítgatsz engem. Nincs bizonyítékom. Elészve a ringyok, hogy jöttek mert nem. Igen, egyértelműen arra hajtasz, hogy minden szituból éljöjje ki rosszul, Tomás. Megy a gózos kanizsára, kanizsai állomásra. Hello, a masinista. Előtt, erre pályázol, ugye? Nem hallom. Induljunk, Violetta, ne vesztegessük az időnket. Stúdió legújabb tanulója. Gratulálok. Tudtam, hogy sikerül majd. Bocsi. Azért ne vitt túlzásba, Leon.